a lóról. Bukovics Sándor tolmácsolásában ezúttal a lovas hagyományőrzésről fogunk egy kis képet kapni, ami annál izgalmasabb, mivel majd hallani fogjuk, hogy a magyar nép az lovas nép. És vannak olyan hagyományok, amik látványosan meg szoktak őrizni, mint Szentesen is van hagyományőrző klub, de ő maga is egy hagyományőrző, úgyhogy kíváncsian várjuk az előadást. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a mai alkalommal, és hogy a felvezetésben is elhangzott hagyományőrzésről lesz szó. Az előadásban először távolról szeretném ezt a témát megközelíteni, általánosságból, sőt kulturálisan szeretném, hogy a hagyományőrzés egyáltalán hogy jött létre. Ezután lovas hagyományőr csapatokat szeretnék és a tevékenységüket bemutatni. Lovas hagyományőrzés hogyan működik, hogyan kell ezt gyakorolni, illetve személyesebb részt hagytam a végére, a csapatunknak a tevékenységét szeretném majd ismertetni. Bele is kezdenék, mi a hagyományőrzésnek az eredete. Ha belegondolunk, a régi korokban az emberek nem idéztek meg ilyen jelleggel régi korokat visszamenni. Az ősök tisztelete az valahol minden kultúrában, a hagyományok ősök tisztelete megvolt. Itt az ókorra is gondolhatunk, ahol énekmondók zenéltek akár a trójai háborúról, de az, hogy rekonstruálták, ugyanabba a viseletbe beöltöztek, ez egy eléggé modernkori dolog. És irodalomban én kutakodtam, hogy mi lehet ennek a legelső kezdőpontja, és arra jöttem rá, hogy ez a Don Quixote című regény Cervantestől, egy spanyol íróról van szó, és 1605-ben írta meg a Don Quixote-t. Miről szól a történet? Ugye itt már a lovakkor vége van, a lovakkor lecsengett, más fegyverek, lőfegyverek megjelentek, de Don Quixote, spanyol nemes, ezekbe az eszméket akarja követni, és Sancho Panzával útra kelnek, és a saját fantáziájukat követve akár célmalmot is megrohamoz lovagi viseletbe, harcmodorba. Milyen folyamatok zajlottak le, amik a modernitásban ezt a hagyományőrzést létrehozta. A Don Quixote az inkább, én nem mondanám hagyományőrzőnek, az inkább erre a fajta szellemi igényre mutat rá, hogy egy nemes korszakhoz, eszményekhez, ugye akár lovagi eszményekhez van az embereknek igény, hogy visszanyúljanak a múltba. A felvilágosodás idején a társadalmi, a hagyományos társadalmi rendek, a monarchia megkérdőjeleződik. Ennek a következménye lesz majd a 1700-as évek végén, 1789 a nagy francia forradalom. És a nagy francia forradalommal nem csak a király lesz kivégezve, de hanem a hagyományos társadalmi rend is, és új politikai eszmék születnek meg. A liberalizmus, a szocializmus, a nacionalizmus, mert régebben az emberek nem úgy gondolták, hogy magyar származású valaki az 1800-as évek előtt, hanem az elsődleges az volt, hogy ki az uralkodó, ki a földesura, milyen nemzetiségű, milyen vallású. Ezek sokkal jobban meghatározták az identitást, mint az, hogy milyen nemzethez tartozik. Tehát ez nagyon fontos lesz a hagyományőrzés létrejöttében, az, hogy a nemzeti tudatnak először is létre kellett jönni az 1800-as években. Párhuzamos folyamat az iparosodás, ahol a hagyományos, szerves társadalmak, mondjuk paraszti kultúra kezd visszacsökkenni, és egyre több ember kerül be a nagyvárosokba, a gyárak világában kezd el dolgozni, és ez is hozzájárul, hogy 1800-as években egy olyan művészettörténeti korszak jelenik meg, mint a romantika, amiben van egyfajta lelkesedés, egy elvágyódás, egy útkeresés, akár a múltba, jövőbe. És ha tovább megyünk a mi világunkba, hogy ez miért virágzik a mai időnkben is, már a 1800-as években indult el szellemi értelemben, globalizáció, az, hogy már nincsenek akkora különbségek, például gondoljunk egy nyugati
kultúrában élő emberekre, a viseletükre, a kinézetükre, az életmódukra egy városban élő embernek, és megint van egy olyan igény, hogy visszafordulni a gyökerekhez, a saját nemzeti hagyományokhoz akár. Most visszakanyarodnék a 19. századba, és a 19. század a romantika egy nagyon összetett művészettörténeti korszak, és itt összegyűjtöttem, hogy milyen elvágyódási irányok alakultak ki ekkor. Egyrészt a lovakkornak a kultusza ekkor teremtődik meg. Hozni fogok rá példákat. Dicső nemzeti múltnak a újra megélése, felelevenítése, egzotikus távoli keletre való vonzódás, a természetben való visszafordulás, a magánynak a kultusza, fantázia, az álomvilág, a fantasy regény is ekkor születik meg többek között, és a népi kultúra ekkor értékelődik föl. Az értelmiség, ami nagyon gyakran, hát nem paraszti származásból származók, hanem inkább nemesi származásúak tudták magukat iskoláztatni a népi kultúrát, előtte lenézték. És ez az 1800-as években lesz az, hogy egy nemzeti kincs a népi kultúra, és hogy ezt kutatni kell, és hogy meg kell őrizni ennek az értékeit. Hát hoztam is példákat, néhány irodalmi példát. Petőfi Sándornál rajzolódik ki a betyár, a csikósi, a csikósok világa, az alföldi puszta, a népi társadalom, Pusztán télen című versére gondoljunk, ahol a betyár alakját megjeleníti, de hát itt nagyon sok ilyen mű és próbálkozás születik a 1800-as évek második felében Magyarországon. Vörösmarty Mihály Zalánfutása, amely egy ilyen honfoglaláskori eposz, Jókai Mórnak a Hadakútja, vagy Arany Jánosnak a Csaba trilógia, és ezek az írók próbálkoztak egy új magyar mitológiának a megírásával, ami ugyanez volt, hogy visszamenni a múltba, azt megeleveníteni, ugyanis ennek a írott forrása nem maradt fönn az utókorra. És 1896-ban egy nagyon nagy löketet adott ennek a múltba való tekintésnek a millenniumnak az ünnepsége. Országszerte hatalmas ünnepségek, kiállítások, felvonulásokat szerveztek, a régészet, történészek is a magyar őskorszakhoz fordultak, és ilyen művek születtek ezekben az években. Nézzük meg Munkácsi Mihálynak a Honfoglalás című festményét, 1893-as, vagy a Feszti körképet 1894-ben, vagy a Feszti Árpád festette. Székely Bertalan vérszerződés. Látjuk, hogy ugyanez a tematika megjelenik, de nagyon sok ilyen historizáló festmény született, Mencur Gyula vagy Madarász Viktor nevét is említhetnénk. Tehát ez mind a romantikának az időszaka. És akkor elkezdtem keresni, hogy ez nagyon nehéz megtalálni, hogy melyik az első hagyományőrző rendezvény. Hát az egyik legkorábbi az 1839 Angliában rendeztek egy lovagi tornát, ahol kopjával vitézek megküzdöttek egymással Eglintonban. Nálunk, hát itt egy nagy szakadás van, még a horthy korszakban, 20-as, 30-as években archív felvételen láttam, hogy lovagi viseletbe, lóháton, Hunyadi kort megelevenítve egy csapat vonult föl elég nagy létszámba. A második világháború idején a szocializmusban hát azért a hagyományőrzés nem nagyon volt támogatva, nem nagyon voltak csapatok. Ugye ez a nemzeti érzés ez nem felelt meg az adott állami ideológiának. Talán a 48-49-es huszárság egy-két csapat létezett, azt még úgy eltűrték a szabadságharc miatt, de a rendszerváltás idején az egyik legelső Magyarországon az a visegrádi palota játékok, ami elindította nálunk is azt a fajta hagyományőrzést, ahol már tényleg megelevenedik, és abból a viseletbe, fegyverzetben vesznek részt a résztvevők. 90-es évek, és a 90-es években elkezdenek kis csapatok születni, és ez a mai napig tart, és egyre jobban a virágkorát éli.
A hagyományőrzés, mielőtt itt tovább mennénk, a fogalmakat is tisztázni kellene, ugyanis a magyar nyelvben ez nem nagyon van szétválasztva, de ez egy elég többértelmű szó. Egyrészt vannak élő hagyományok. Itt gondoljunk a népdalokra, néptáncra, de akár lehet a főzésre is gondolni, hogy ezek a hagyományok hogyan adódnak át beleszületéssel, tehát hogy abba a közösségbe, abba a családba egyszerűen magába szívja ezt a kultúrát, apáról fiúra. Ezt ellenőrizni tudjuk, hogy jó-e, mert van egy folytonossága, ez nagyon fontos, a kontinuitás az élő hagyományokban, és ezek folyamatosan megújulnak. Ez nem egy állandó dolog. Amit mi elképzelünk, itt hoztam egy képet, hogy ilyen matyó, hímzéses névviselet, ez az 1800-as éveknek egy kimerevített képe, és azt gondoljuk, hogy ez végig több száz éven keresztül így volt. Nem, ugyanis ebben az időszakban a gyapjú konjunktúra módossá tett bizonyos paraszti pásztorkodó rétegeket, és ekkor vált divattá a nagyon díszes paraszti viselet, előtte nagyon egyszerű viseletben voltak. Az igazi élő hagyományok azok nem szakadnak meg, és van egy másik, a megszakadt hagyományok. Mi a csapatunkban ezzel foglalkozunk, de ezt tudni kell elkülöníteni, ez csak rekonstrukciós lehet. Ez, mondjuk mondok egy példát, a lovasíjászat az úgy jóformán a középkor derekán kiveszett Magyarországon, ahogy a nők fegyverek megjelentek, fokozatosan, teljes mértékben kiszorította a lovasíjászatot, és ennek nem maradt olyan utolsó tagja, aki megtanította volna a közösségébe a tagokat, és emiatt nekünk, mivel rekonstruálunk, csak elképzeléseink lehetnek erről, illetve tudományt tudunk hasznosítani, tehát képzeteink lehetnek, és vagy a tudományos segítséget igénybe vesszük, itt gondolok régészetre, történészek munkáira, leírásokra, forrásokra, vagy néprajz, amikor megnézzünk most még lovasíjász népeket, vagy ahol fönnmaradt a Közel-Keleten, és ezeknek a ismeretével próbáljuk ezt rekonstruálni, vagy egyszerűen a tudományt teljesen elvetjük, ilyen fajta csapatok is vannak, és inkább ilyen romantikus hitekre, fantáziára alapozva jeleníti meg, most adott példában egy honfoglaló magyarnak a kinézetét, harcmodorját. A képen dr. Fábián Gyula látható, ő az, aki a 60-70-es években rekonstruálta többek között a honfoglaláskori magyar íjat, és hát az első ilyen lovasíjászatot is az ő tanítványai próbálták ki. Tehát ő volt az egyik úttörője így a 20. században, hogy ez elindulhatott. A tevékenység megnevezésére, tehát a hagyományőrzés az egy nagyon tág fogalom, és nem különíti el az élőt, illetve a megszakadt. Legújabban emiatt a történelmi újrajátszást szokták használni a hagyományőrzésre. Van életmód rekonstrukció is. Itt egy példát hoztam, a fényképen látható, Regőiben, Dunántúlon található, Sziráky Viktor, aki több évtizede vaskori körülmények között él, a tanyáján, birtokán, és teljes mértékben azt az életmódot jeleníti meg. Úgy hívják, nyílt napok is van, meg lehet látogatni, rendezvényeket szokott szervezni, Új Szkítia a neve, és Regőiben található. Nagyon sok ismerethez lehet így is hozzájutni, amit például a történészek nem tudnak megismerni. Kísérleti régészet is egy ilyen, tehát hogy azokat a fegyvereket elkészíteni, hogyan lehet használni, azoknak a tesztelése, kipróbálása, lejegyzése tudományos módszerekkel. Katonai hagyományőrzés, ugye itt a fegyverek, fegyverzetnek a használata. Living history, tehát ilyen élő történelem megjelenítés, vagy cosplay, szerepjátékok, valaki így tekint rá, tehát nagyon sokféleképpen meg lehet közelíteni a hagyományőrzést. És mi a hagyományőrzés? Én ezt nem is tudom így egy mondatba így leszűkíteni és megfogalmazni, hisz nagyon sok különböző irányultságú ember műveli ezt a hazánkban és a világon.
Az viszont egy közös dolgot találtam, hogy a múlthoz való viszony az közös. Tehát a múltnak a tisztelete, valamiféle orientáció a múlt felé, de van, aki azért csinálja, hogy egy közösségbe legyen, vissza tudjon találni a természethez, kiszakadni a hétköznapokból, úgynevezett van hobbi hagyományőrző, ami azt jelenti, hogy van egy felszerelése, és akkor évente falunapon fölveszi egy alkalommal, de olyan komolyabb munkát nem fordít bele annak a korszaknak a megismerésébe. A második az, amikor már információkat egy kutatómunkával jár, azt a korszakot, annak a szakirodalmát, azt tényleg kívülről kell ismerni, és alkalmazni az adott korszak megjelenítésébe, és van egy harmadik, a kutatói szint, az már információk plusz információkat termel a gyakorlás során, vagy a tevékenysége során. Ugye itt a korszakok vannak, és a hagyományőrzők mindig egy-egy korszakot emelnek ki. Ha mondjuk a lovas hagyományőrzést nézzük, melyek a legdivatosabb korszakok, amivel foglalkoznak? A honfoglaláskor, utána általában a végvári huszárság, meg a 48-49, illetve az első világháborús huszár hagyományőrzés, ezek a legjelentősebb. Tehát valamiféle lovas kultúrának, harcmodornak a egy-egy kiemelkedő epizódjait szokták megjeleníteni csapatok, mind gyalogosok is egyébként. És egy másik jellemző, amit észrevettem, hogy mindenki az elit harcost akarja megjeleníteni. Tehát ez a honfoglaláskorban úgy néz ki, hogy mindenki vezéri viseletben van, olyan szabjával, olyan tarsólyjal, olyan fegyverzettel, és mondjuk rabszolgát, vagy jobbágyat, vagy egy egyszerű pásztorkatonát, azt nem nagyon kevesen akarnak megjeleníteni. Ez egy érdekes jellemzője. A másik, hogy a nők azok hát kevesebben vannak a hagyományőrzésben, vannak azért szép számmal, de ők azonnal a felvilágosodás előtti női tradicionális szerepekbe esnek vissza. Ez azt jelenti, hogy például ilyen kézművességekkel szoktak leggyakrabban foglalkozni. Egy-két csapatban van csak úgymond harcos nő, de régen, középkorban nők nem mentek háborúkba, más volt a feladatkör. Középkori hagyományőrzésben, tehát a honfoglalás korszak például nagyon kiemelkedő, mert minden embert érdekel a kezdet. Gondoljuk, hogy a születésünket is ünnepeljük minden évben, és ez horoszkóp is erre épül, hogy ki mikor született, és ez egy népnek a születésével szeretünk foglalkozni. Tehát ez egy nagyon nagy hangsúlyt kap, és a legproblémásabb is ezzel foglalkozni, hisz itt 1000 éves távlatból nagyon sok forrás hiányzik, hogy föl lehessen hitelesen építeni egy akkori viseletet vagy harcmodort, és nagyon sok nyitott kérdés van, amire majd vissza fogok térni. Milyen hagyományőrző típusok vannak, akikkel egy-egy rendezvényen akár tudunk találkozni? Az első a lelkes kezdő. A lelkes kezdőnek az a jellemzője, hogy nagyobb rendezvényeken bazárok, árusok települnek ki hosszú sorokba, és árulják a különböző kaftánokat, tarsolyokat, fegyvereket, mindent, amit el lehet képzelni. Viszont ezeknek a tárgyaknak, hát szerintem több mint a 90%-a, de lehet, hogy 99%-a teljes mértékben fantázia alapú. Tehát tetszen a vevőnek, díszes legyen és vegye meg, olyan fajta kutató munka nincs benne, ami például hiteles legyen. Itt látható egy kaftán, ami hát ilyen fantázia alapú és nagy vonalakban, formában talán megközelíti az eredetit. Ilyen ez a tarsói lemez is, ami nagyon szép, meg utcai használatban is elég sok emberen divat volt egy időszakban. Tehát azt kell tudni, hogy ez egy rakamazi turul,
ez egy hajfonat korong volt, egy női sírba találták meg, és ez a rakamazi turul innentől kezdve mindenhova rákerül. Tehát a kaftán hátán, a csizmán, a tarsolyon, mindenhova. Ezeket így hitelesen nem lehet így kezelni, hogy van egy jó motívum, és azt fölrakjuk. Az a motívum csak egyetlen egyszer, és azon a hajfonat korongon szerepelt. Nem volt tömeggyártás, nem volt sokszorosítva, viszont eladható, mert szép. Tehát ezért jelenik meg. Ez egy ilyen lelkes kezdő kategória, aki még nem ásta bele magát, de szeretne mondjuk egy hobbi célból, meg évente néhány alkalommal fölvenni egy-egy viseletet. A másik megoldás, hogy most élő más nomád népeknek a viseleteit használják, ami nem a miénk megint, tehát itt látható mongol kaftán, kirgiz, kazak kaftánok, és ezeknek az átvételével jelenítik meg a honfoglalás korát. Hát azért ez nem egyenlő, tehát nem megfeleltethető mostani kazak viselet. A második típus, ez egy gúnynév, ezt nem én találtam ki, hanem így a hagyományőrző körökbe el van terjedve, turbószitja. Azért turbó, mert valahogy már az ízlés határokat túllépve teljes mértékben ilyen fantázia alapú viseleteket készítenek, vagy vesznek maguknak, amiben egyébként nagyon drágák, tehát ezek a bőrtermékek így kifaragva, elkészítve nagyon költségesek, és ilyen pénzből egyébként autentikus felszerelést is lehetne. És ennek a hatása egy ilyen eklektikus stílus jön létre, főleg ez a honfoglaláskor a legkiemeltebb ebbe a témába. Egy első-második világháborús vagy egy 48-49-es huszár viseletben ilyen dolgok nem tudnak megjelenni, mert azok rögzítve vannak azért, azok a külső viseletbeli dolgok, azoktól nem lehet eltérni, vagy legalábbis rögtön szúrná a szemet. Itt látható olyan övmegoldások, hát ez ilyen pásztor, 1800-as évekbeli pásztor kultúrában ilyen nomádok ilyen széles övet nem viseltek, illetve a motívumok is mindenféle, itt megint láthatjuk a rakamazi turult, itt is a süvegen, itt meg egy szkítasólyom, tehát itt a korszakok is keverednek, és a kivitelezés is keveredik elég erőteljesen. Ez az eredeti, tehát ez a rakamazi turul, és ez így volt valahol, valószínűleg egy hajfonat korongként működött, egy női sírba találták meg. Azért hoztam, mert ez a leggyakoribb díszítési megoldás a kézműveseknél. Ez a Nazca csizma, hát itt is láthatjuk, hogy hát ilyet biztos, hogy nem viseltek. Tehát, hogy ez is az a túldíszített, ezek nagyon drága csizmák. Tehát, hogy ez most már szerintem lehet, hogy 100 000 forint fölötti egy ilyen pár csizma. Sokkal olcsóbban eredetit ki lehet hozni, de nem lesz ilyen díszes, mert nem ilyen jellegű csizmákat használtak. Ami nem autentikus a megjelenés, az a sámándobosok. És nem szeretnék, tehát ez nem egy ilyen hierarchikus sorrend, amit én most itt felállítok, csak próbálom megkülöníteni, hogy milyen csoportok jönnek létre, és ki mire törekszik. Én azt gondolom, hogy szabad világban vagyunk, itt mindenki a szabad idejében csinálja ezt, és én örülök, a sok boldog ember van, és mindenki találja meg, amit szeret csinálni. Tehát ez semmiképpen nem pejoratív megjegyzésként teszem ezeket. A sámándobosoknál a viselet azért nem fontos, mert aki sámándobol, a spiritualitást keresi, a szellemiséget, a sámánizmust keresi, illetve ezt a közösségi erőt, ami a közös zenélés tud nyújtani. Ezért a viseletük szintén inkább jelképes, intuitív jelleggel van létrehozva. Ugye már eleve a sámánizmus, még egy mondat rá, az nem egy dogmatikus vallás, nincsen egy egyháza. A sámánizmus nagy vonalakban a világképet ismerjük, de nagyon pontosan megint nem lehet leírni és gyakorolni. A harmadik típus, amihez elértünk, én ennek azt a nevet adtam, hogy középutas hagyományőrző. Én is ebbe a kategóriába sorolom magamat és a csapatot.
És itt több szempont van, ami megjelenik, hogy mi hozza ezt létre. Az egyik a használhatóság. Tehát mi ezeket az eszközöket harcolunk velük, használjuk rendszeresen, edzünk velük, és hát szeretnénk azt, hogy nagyon sokat bírjon egy ilyen eszköz. És akkor itt hozok példákat. A csizma. Itt látható egy autentikus honfoglaláskori megoldás. Na most számomra nem annyira érthető, de leletek alapján abban a 9-10. században talpon varták a csizmát. Most aki fölpróbált már ilyen csizmát, nagyon rossz benne járni, mert a varrás nyomja az embernek a talpát. Nem használtak kemény talpat, és hát elég gyorsan elszakad, kiukad ez a bőr. Ez egy puha bőr, megkeményedik, de azért elég könnyen ki tud lyukadni. Na most ezt a bőranyagot kifizetni, és mondjuk vívni rendszeresen benne, ezt a csizmát lehetne cserélgetni, én azt gondolom, hónapról hónapra, és nem is lenne annyira kényelmes. Valószínűleg a kengyelre tervezték, itt van egy honfoglaláskori körte alakú kengyel, látjuk is, hogy azért nem egyenes a talp részlete, ez egy puha talpú csizma volt eredetileg, és valószínűleg erre használták. Most itt a én csizmám látható, ami kemény talpú, fönt van a varrása, több éve használom, bírja. Ebben van az eltérés, hogy nem autentikus, illetve nagyon sok csapat, ezt senki nem látja, de gumitalp van alul, és ennek olyan feladata van, hogy fülön nem csúszik el az ember vívás közben. Tehát, hogy vannak ilyen hogy kompromisszumok, ami a használhatóságot és a tartóságot segíti, illetve pénztárca barát. Ugyanilyen kérdés az íjnak a használata. Egy összetett íj, ami az eredeti módon van elkészítve, az előállítás ideje is hát körülbelül egy év, vagy több mint egy év, és több százezer forint egy ilyen íj. Viszont a mai gyártás technológia megengedi nekünk azt, hogy műgyantai legyen, ez le van bőrözve, tehát nem is látszódik, viszont 20 000 forinttól meg lehet vásárolni, és igaziból vigyázva van rá egy örök élet. Ez megint a használhatóság, és mondjuk egy bemutatóból nem vesz el, én azt gondolom, mert még soha nem kérdezték meg, hogy ez most miért műgyanta, nem is látszódik rajta. Ugyanilyen kérdés, hogy a vívásnál mi pajzsokat is használunk, mert ez a honfoglaló korban ilyen umbós pajzsok nem voltak, de viszont ezzel tudunk vívni, ezek viking pajzsok. Gepidák például a Kárpát-medencében használtak ilyen umbós, tehát ez a fémdudor a közepén ilyen pajzsokat. Tehát vannak bizonyos engedmények ezen a szinten, és azok a csapatok jutnak ide, akik rendszeresen harcolnak, vívnak és használják az eszközeiket. A következő típus a leletnáci. Szintén nem én adtam a nevet. Az összetétel, ez a szó összetétel onnan úgy alakult ki, hogy csak régészeti leleteket vesznek figyelembe, és annak a legpontosabb lemásolása, és a náci szó az pedig úgy kerül bele, hogy mindenki, aki nem ezt követi, azt mélységesen lenézik. Tehát, hogy a többi csapat az alsóbrendű hozzájuk képest. Tehát vannak azért a hagyományőrző szubkultúrában elég nagy feszültségek is. Ez hogy néz ki? Például itt látható a Mocsevaja balkai lelet, ez Észak-Kaukázusban a 9-10. században az alánok éltek. Szintén egy lovas nomád név volt. Most mi történt? Kárpát-medencében nagyon sok ilyen korabeli nomád sír, magyar sír van, de hát a itteni éghajlati viszonyok miatt itt a bőranyag, a szövetanyagok, a ruházatviselet, ezek mind lebomlottak és nem maradtak fönn az utókornak, tehát fogalmunk sincs, hogy hogy nézett ki. Néhány ábrázolás van írott forrásokban. Viszont a korban egy párhuzamos vagy hasonló életmódot élő népnek a viselete, ez egy eredeti viselet, ami a sír, a lefagyott sír megőrizte. Itt láthatjuk, hogy selymet használtak, egy nagyon szépes viselet, és megmaradt az egésznek a szabása, meg a kialakítása. És egy leletnáci, az, ha honfoglaláskori viseletet akar létrehozni, akkor csak ez az alap, tehát csak ebből hozza létre.
és úgy képzeljük el, hogy a varrás technológia is ki van kutatva, hogy csak azzal a varrásmóddal van elkészítve kézzel, olyan fajta zsinórral és szövettel, mint ami az eredeti. Ez egy nagyon költséges dolog egyébként, és időigényes, főleg időigényes. És tényleg a legeredetibb lesz, viszont a bemutatón tőlem még senki nem kérdezte, hogy mutassam már meg belül a varrást, hogy az egy gépi varrás, vagy egy kézi varrás, illetve az milyen varrás típussal. Tehát ez már nagyon részletes. Itt látható, ez egy autentikus íjkészletnek az elkészítését, egy összetett íj, illetve a fategez, meg nyílvesszők. Én azt gondolom, hogy ez a legmagasabb szintje egyébként a rekonstrukciónak, viszont ők nem nagyon szokták, tisztelet a kivétel, használni ezeket a felszereléseket. Jó, itt látható egy ilyen alánviselet, tehát hogy ők ez alapján így képzelik el egy nemesebb, honfoglaló magyarnak a kinézetét, illetve ez egy alán ilyen süveggel egészül ki. Valószínűleg ez közelíti meg egy lelet alapján a honfoglaláskori magyar kinézetet. És akkor a leletnáció után ahhoz ugye hozzá kapcsolódik a kutató hagyományőrző. Ezt a Koszta József Múzeumban fényképeztem, ugyanis itt Szentes határában egy nagyon gazdag avar lovast eltemettet 2 lóval és teljes fegyverzetben, lándzsával, karddal, lófelszereléssel, és hogy el tudjuk készíteni a csapatba, én itt a méreteket, meg fényképeket készítettem ezekről a felszerelésekről. Ez még én azt gondolom, hogy önmagában nem kutató, mert itt még ismereteket használok föl, forrásokat tudományosan, hogy autentikus felszerelésem legyen. Az igazi kutató az, amikor valamiféle új ismeretet is tud ebből legyártani, kipróbál valamit, tesztel, leméri a nyílvesszőnek a erejét, sebességét, milyen átütő ereje van, tehát ez a kutató munka. Jó, a típusokat megbeszéltük, és eljutottunk egy olyan ponthoz, hogy nyugati, illetve kelet-európai hagyományőrzés, ugyanis ebbe is van különbség. A nyugati az a personát, egy személyt, inkább azt mondanám, egy karaktert épít föl magának, és a szerepjáték felé vitték el a hagyományőrzést. Nem minden csapat, de ott az az elterjedtebb. Ez nem tudom mi a kulturális háttere, ott koreográfiákat adnak elő. Amikor Franciaországban jártam és ilyen hagyományőrző csapatokat láttam, olyan, mint egy színházba mennénk be, ő egy szerepet kitalál magának, és azt úgy játsza el, mintha most akkor élne, és úgy kezd el beszélni, meg viselkedni. És nekem volt egy kicsit ilyen mesterkélt érzésem ebbe a fajta típusba, de hát ki mit szeret. A keleti, illetve a Magyarországon is, ami elterjedt hagyományőrzésben, az az azonosulás. Tehát amikor mi fölveszünk egy ilyen fölszerelést, akkor mi nem kezdünk el máshogy viselkedni, meg máshogy beszélni, meg ilyen szerepeket eljátszani, hanem nekünk van egy olyan érzés a magyar hagyományőrzésben, hogy azonosulni a múlttal, az ősökkel, egy ilyen folytonosságot keresni az elődökkel, és önazonosan csinálni. És inkább nálunk maga a tevékenység lesz az, amit szeretnénk, de az se koreográfiával, hanem szabadvívással, védőfelszereléssel és kontakttal, tehát ott nincs megbeszélve, ott tényleg odaütünk erővel. A nyugatiba viszont ott meg van beszélve, vagy érintő jellegesen ütik egymást például vívásnál. Jó, nagy vitákhoz jutottunk el, ez hagyományőrzők ezért egymásnak hangosan, főleg az internet fórumain szeretnek egymásnak menni. A ruházatot már említettem, az alánviselet megoldását. A másik nagy kérdőjel a bőrvért. Ezt egy ideje támadják, ugyanez is nem nagyon maradtak fel a sírokba. Egy-két leletünk van, mongoloknál is van egyébként ilyen bőrvért, ábrázolásokon is. Logikusnak is tűnik, hogy bőrből is nomádok készítenek maguknak páncélt, olcsóbb, mint a fém. Viszont itt a magyar honfoglaláskori magyarból nem maradt fönn ilyen lelet. Sokan megkérdőjelezik a használatát. Mi használjuk egyébként, és vívásnál egy nagyon praktikus
védőeszköz. A másik ilyen nagy vita a nyíltartó tegezek. Itt, hogy a vesszők fölfele vagy lefele vannak elhelyezve a tegezbe. A leletek azt mutatják, hogy mindig fölfele helyezték el a tegezbe a nyílvesszőt. Ezek széles fejű vesszők, valószínűleg alul összeakadnának egyébként. Valakik azt mondják, hogy nem, fordítva mindig lefele, de ők nem autentikus vesszőt használnak, és így szokták meg, tehát hogy szokta meg a hagyományőrző, most már egyre jobban ez terjed el, hogy a vesszőket autentikusan fölfele kell helyezni. Részletkérdések, de akik ezzel foglalkoznak, ezt nagyon komolyan veszik. Tehát tudom, hogy a Gulliver utazásaiban, a Liliputi részben van egy ilyen, hogy a hegyes felén vagy a vastag felén kell a tojás megtörni, látok egy kis párhuzamot, de tényleg, ha autentikusságra törekszünk, más az egész íjász technika. Tehát, hogy a lóról kell kezelni ezt a nyílvesszőt, és az egészet borítja a dolog. Tehát, hogy ezeken azért mennek ilyen viták. A következő nagy vita téma az íjász technika. Magyarországon a sportíjászat, illetve Kassai Lajos is a úgynevezett mediterrán háromújas technikát használja, itt látható a baloldali képen, illetve egy alternatív változata. Ez Európában terjedt el, egyébként létezett az ókorban is, meg középkorban is. Ez a nyugati típusú inkább, bár vannak közel-keleti ábrázolások is. A Közép-Ázsiában viszont a mai napig, ahol íjásznak a hüvelykújjas technika van, itt láthatjuk, hogy a hüvelykúj van behajlítva, és a feszítő erőt az végzi. Egyébként az oszmán törökök is ezt a technikát használtak, és itt sok esetben ezek a erős íjaknál ilyen íjász gyűrűt is, szarúgyűrűt is viselnek ehhez a technikához. Szintén nagy vita, mert más az íjász technika, és hogy melyik az autentikus. Ezt megoldottam, mert mindkettőt megtanultam. Egyébként én ezt tanultam hamarabb, ezt emiatt jobban szeretem a nyugatit használni, de elsajátítottam a hüvelykújas technikát is. A következő a ló kérdése, megint egy érzékeny pont. Ugye van egy olyan vita, hogy kisméretű lovak voltak, vagy nagyméretű lovak. A régészeti leletekre alapozunk, és én erről már említettem szót előző előadásokban, kifejezetten a középkorban a kisméretű lovak voltak elterjedve nem csak Ázsiában és a keletről jövő népeknél, hanem Nyugat-Európában is. Ez azt jelentette, mai szemünkkel ilyen póni méreteket képzeljünk el, vagy kisló, a pontos megnevezés egyébként kisló. 135-145 cm magasságú lovakról van szó, tehát nem magas lovak. Egy magyar fajta, ami a Kárpátokban megmaradt, ugye ez a huszul, tehát ez szerintem egy autentikus megoldás, ha valaki lovasnomádot akar megjeleníteni. A pár évtizede kitenyésztett, és szerintem idén vagy pár év múlva magyar fajtává váló hunfakó, szintén egy hasonló 140-145 cm környéki kislóról van szó. Az arab ló, hiszen az arab ló az több mint 1000 éves, múltra tekint vissza, viszont a sírokban ilyen típusú lovak nem voltak, valószínűleg tenyésztésre beemelték, a sírokban ezek a kis pusztai nomád lovakat találjuk a lovas temetkezésnél, a fejedelmi sírokban is, illetve az akhalteke, ami egy ilyen turáni jellegű ló, és nagyon gyors futású. Kassai Lajos, néhány példaképemet szeretném hozni, akik ezen a lovas harc, ahol én foglalkozok, ők inspiráltak és elindítottak ebbe az irányba. Az egyik Kassai Lajos, aki nem ismeri a modernkori lovasíjászatot és egy versenykeret sportba, illetve iskolarendszerbe, ő teremtette meg. 90-es években indította ezt az iskolát, ez most ott tart, hogy ez világszerte vannak pályái. Én azt gondolom, hogy Dél-Afrikától Kínáig, Amerikán keresztül minden kontinensen. És ő a modernitást és a hagyományt azt ötvözi. És ez a mottója, amit nagyon tudatosan, konzekvensen használ, hogy nem az ősöket kell követni, hanem azt, amit ők követtek.
és ő a modernitás beemeli, például a felszerelés, hogy látjuk is, hogy nem autentikus, nem kutatás alapú, a legmodernebb, a pályán lézertechnikát használ, ahol mérő van, egy 100 méteres pályán kell futni, és ott kell adni lövéseket, amire pontszámokat kap az ember. Legújabb technikával elkészült laminált íjak vannak használva, de maga a forma és az a tevékenység az autentikus, vagy a hagyományra vezethető vissza. Ő ezt a megoldást találta, hogy a hagyomány az a modernitásba beágyazva éljen tovább. Hát ez is egy megoldási lehetőség, tehát én nem szeretek ilyen fekete-fehér alapon gondolkozni. Itt látható az iskolája, Kaposmérőn található, Kaposváron. Az első időszakomban én is tagja voltam ennek az iskolának, illetve a felvételi vizsgát megcsináltam, egy nagyon nagy benyomás gyakorolt, és inspirált arra, hogy én is egy tanyára költözzek és kialakítsam azt a kis külön világot, amiben ezt lehet egyáltalán űzni és gyakorolni. Ez egy életmóddal is, tehát ezt ne úgy gondolják el, hogy ez egy ilyen passzió, egy ilyen úri passzió, ez egy nagyon nagy odaadással és életmóddal is jár, a gazdálkodás, lótartás. Másik Kelemen Zsolt, aki már fellépéseken az utóbbi időben nem lehet látni, de egy nagyon magas szintre vitte Hucul lovakkal a lovasharcot a 2000-es években, és nagyon sok fiatalt elindított a lovasharc irányába, és ő volt az első, aki az avar páncélozott lovasságot Magyarországon nem csak egyedül, hanem egy csapatával megjelenítette. Mai napig, ami interneten videók találhatóak bemutatójáról, kifejezetten egy nagyon magas színvonalat hozott. Csepin Péter nem nomád lovas, hanem végvári huszár hagyományőrző. A végvári huszár hagyományőrzők Észak-Magyarországon vannak, hát a legnagyobb népszerűségnek ott örvennek értelemszerűen. És ő engem azért inspirált, mert ilyen hagyományőrző viseletben hatalmas, több ezer kilométeres túrákat tett meg. Spanyolországban, Magyarországról ellovagolt, Kazahsztánból Magyarországra lovagolt el, volt olaszországi útja, történelmi Nagy Magyarországot körbe lovagolta, és sorolhatnám, több 10 000 kilométer lóháton, csapatba, végvári viseletbe tett meg, és úgymond a magyarságot is képviselve, illetve a huszárságot és ezeket a hagyományokat erősítve. Ez egy nagyon nagy lovas teljesítmény egyébként, amit ő véghez vitt. Egy másik csapat, a váli hunok, ők is a 2010-es években Hucul lovakkal egy nagy létszámú csapatot hoztak létre. Ők nagyon jól tudtak alakzatokba lovagolni, sajnos ez a csapat már felbomlott. Következő az onugor lovasság, ők most az egyik legnépesebb csapat a Balaton felvidékén találhatóak, Filó Gergő vezetésével, egy nagyon komoly kislovas csapatról van szó szintén. A nyugati gyepük, a Tompa Balázs vezetésével, ők gyalogos, többnyire ezek sok esetben gyalogos csapatok is, és ő az, aki a honfoglaláskori elitet jeleníti meg nagyon hitelesen, arab lovat használ ennek a prezentálására, és egy törzsnek a vezetője, vagy egy magyar fejedelem harci viseletben így nézhetett ki, illetve itt látható egy másik csapattagja, egy kunfakó lovon, szintén egy előkelő harcost. A tömeget a pásztor katonák alkották, akiknek nem volt pénzük sisakra és lánc ingre. A következő csapat, amit ismertetni szeretnék, nincsen, két kezemen meg lehet számolni, nincsen sok csapat Magyarországon, és ezért gondoltam, hogy a legjelentősebbeket beszeretném mutatni röviden. A Zengő Nyíl, történelmi íjász iskola és kísérleti régészet, ők a Tudományos Akadémia régészeivel is nagyon jó kapcsolatot ápolnak, Kis Attila a vezetőjük, és nagyon sok kutatómunkát végeznek el,
íjak előállításába, tegez, tesztelések, felszerelések, az íjaknak a különböző paramétereit tesztelik, lövés technológiákat, és ők kifejezetten ezt a hüvelykújas technikát terjesztik Magyarországon. Pusztai rókák, ők is egy nagyon népes csapat, Debrecen környékéről. Iloncsuk, Vas Gergő vezetésével, ő a kun hagyományőrzésnek az egyik zászlóvivője, szintén kislovakkal és ucolokkal. Az andalovas harc, kifejezetten kunfakókat használnak ebbe a csapatba, és kora avar lovas harcosokat jelenítenek meg, teljes páncélzatba és fegyverzetbe. És akkor itt eljutottunk a saját csapatunkhoz, a Tarsány tüzéhez. Mi avar és magyar vonulattal indítottuk el ezt a csapatot, és a legutóbbi években a kun korszakot is, a kora kun korszakot jelenítjük meg, ami azt jelenti, hogy a 11., 12., 13. századi kun harcosoknak a viseletét. Ezt sokan nem tudják, hogy ebből az időszakban kunoknak egy hatalmas területük és birodalmuk volt, amit a tatárjárás szüntetett meg, és ez dél-orosz tyeppén terült el egészen a Kárpátokig. És ezek a kun elit harcosok maszkokat viseltek, ami hát egyébként egy nagyon jó védelmet ad, illetve félelmet kelt. És valószínűleg ezek a harcosok voltak, lovas harcosok többnyire, egy ilyen lándzsahegyét képzeljünk el egy csatamezőn, akik az első sorban, mint egy tank, felvértezett lovakkal és páncélozottan át tudtak törni vonalakat. A csapatunkban van egy gyalogos részleg, illetve a lovas részét azt én csinálom. Itt látható a Kurultájon, amikor összegyűltünk. Nagyon jó nemzetközi kapcsolatokat is lehet szerezni, rengeteg barátot ismertünk meg. Nekem például a csapatunkban van egy francia származású tagunk is, aki magyar származású 56-os nagyszülővel rendelkezik, és neki most visszatérést is jelenti, keresi az eredetét, kapcsolatát, és nagyon jó viszonyban vagyunk vele. Tehát a tevékenységünkben próbáltam felsorolni, hogy milyen szerteágazó és nagyon sok mindennel lehet foglalkozni egy hagyományőrzésen belül, és az a jó, hogy mindenki megtalálja azt a dolgot, amivel szeret foglalkozni. Tehát semmi nem kötelező, és annyifajta tevékenység van, hogy mindenki megtalálja benne a helyét. Az egyik a viseletek elkészítés, ezt nem lehet így boltokba, üzletekbe megvenni, ezt meg kell varni, ki kell vágni ezeket a bőrpikkelyeket, össze kell fűzni a láncot, ki kell ütni ezeket a maszkokat, tehát ez sok idő, kovácsmunka, bőrmunkát jelent, fegyvereket el kell készíteni, és ezeknek a harci bemutatása. A táborokat alakítunk ki, itt látható sátor, korabeli viselettel, eszközökkel, jurtát, harci fegyveres bemutatókat szoktunk tartani csoportoknak, akik érkeznek hozzánk ide Szentesre. Itt látható néhány bemutatóról, néhány jelenet. Mesterségeket, korabeli mesterségeket gyakorlunk, csapattársaim varrással foglalkoznak, itt látható szövéssel, van az egyik csapattársunk, Krizsán Zoltán, kovács munkái láthatóak, be is tud mutatni, egy középkori ilyen kis kovács műhelyet is elkészített, amit bemutatókon el szokott vinni, bőrdíszművezés, nemezelés, famunkák, fazekasság, szövés, tehát nagyon sok oldalú tevékenység, ezt nem egy ember gyakorolja, azért ezt hozzárakom, hanem mindenki megtalálja, hogy melyikkel szeret foglalkozni és melyikbe leli örömét. Iskolákba megyünk el élménypedagógiát tartani, hogy ilyen élőtörténelmi órákat, illetve itt éppen a maga a vívást próbáljuk, ezt a történelmi jellegű vívást megszerettetni gyerekeknek, korszakról behozzuk a fegyvereket, felszerelést, megmutogatjuk nekik, és ízelítőt adva ebből.
illetve nyári időszakban elsősorban szentesen lovas és gyalogos harci bemutatókat szoktunk tartani, táborozóknak, csoportok szoktak minket megkeresni ilyen félnapos programokra, és ezeknek mindig van a bemutató után egy interaktív része, a gyerekek fölülhetnek lóra, tudnak ijászni, tudnak polifomszabjákkal vívni, és különböző ilyen csoportos csapatjátékokat szoktunk játszani velük. És elmondható, hogy itt az évek alatt azért több mint 1000 gyerek így megfordult, így próbálgattam összeszámolni a tanyánkon, illetve ezeken a foglalkozásokon. És azt gondolom, hogy csak egy csipetnyit így magukkal vittek ebből a hagyományokból, vagy ebből az értékrendből, akkor már sikerrel jártunk. Itt látható az ismeretterjesztés rész, ahol a korabeli eszközöket, a tűzcsiholástól kezdve a fegyvereken keresztül bemutatjuk, vagy a lószerszámokat. Zenélés is részén a dombrázást kezdtem, ez egy nomád, elég ősi hangszer, vagy a sámándobolás is. Ezt nem bemutató jelleggel, ezt inkább közösségépítő jelleggel szoktuk gyakorolni. Gyerekekkel való foglalkoztatás, ugye itt egyrészt polifomszabjázni szoktunk velük bemutató után, illetve az íjászatot kipróbálhatják. Versenyzés is van, itt Hódmezővásárhelyen volt egy hódtavi csata 13. században, ahol a magyar királyi sereg legyőzte a föllázadt kunokat, és ennek a alkalmából minden évben vívóversenyek vannak megrendezésre kerülve, de számtalan, akár nemzetközi vívóversenyekre is el lehet menni. És akkor itt a lovas fegyverzetre térnék rá, egy kicsit itt a lovas hagyományőrzést szeretném illusztrálni. Az egyik legfélelmetesebb fegyver ezeknek a lovas nomádoknak, mindegy, hogy magyar, avar, kun, tehát hogy ez így egységes volt, az íj. És miért az íj? Mert egy összetett kisméretű íjat létre tudtak hozni. Nyugat-Európában nem volt ismert. Ez a kisméretű íj messzebbre lőtt, és a kismérete miatt lóhátról lehetett használni. A nyugat-európai longbow akár 2 méter magas íjakkal szembe. Emiatt, a ló miatt nagyon mozgékonyak voltak a seregek, tehát ez egy gyors hadtest volt korban, és nem kellett közel menni az ellenséghez, nyílzáport tudtak akár vágtázó lovakról is leadni. És ehhez még hozzájárult az a fajta keleti mentalitás, ami egyébként a huszárságban megmaradt, a portyázásban, cselvetésben, hogy nem úgy küzdöttek meg, hogy fölvonultak, hanem rajtaütésszerűen és nagyon gyakran cselvetést alkalmaztak. Jó, tehát itt az egyik, ez az íj és a lovasíjászat. Ezt földről kell elsajátítani a megfelelő technikát, teljesen máshogy kell használni, mint egy földi íjász, tehát teljesen máshogy kell megtanulni, és úgy kell tudni kezelni, illetve betölteni, hogy az íjra nem szabad nézni, hisz én egyszerre a lovat irányítom, és egyszerre a célponttal tartok egy fókuszált figyelmet, és itt még egy harmadik dolog is ott van a kezemben. Ráadásul a lovasíjászat, én azt gondolom, a fegyverzetben a legnehezebb megtanulni, hiszen a lovat nem tudom, ez kétkezes fegyver. Lovat nem tudom irányítani szárral, és úgy kell vágtázni, ráadásul irányítva, és ez okozza a legnagyobb nehézséget. Csak nomád seregek alkalmazták emiatt ezt a fajta fegyvert. A pontos kilövés egyébként akkor történik, a vágtában van egy úgynevezett lebegő fázis, itt látható. A vágt egy ilyen 3 ütemű jármód, amikor a lónak mind a 4 patája el van emelkedve, és ekkor a legoptimálisabb egyébként kilőni a vesszőt. A második távolsági fegyver a kopja volt, vagy a láncsa. A kelevészt azért raktam zárójelbe, mert a kelevész az egy dobó fegyver volt. Lóról bemutatón előszeretettel dobálják, valóságban nem dobálták, mert tehát fölveszik és a lovas ellen nagyon jól lehet használni. Illetve az erő nem összpontosul benne, mint egy lándzsánál, a lónak a vágtájának a sebessége
és a Dárda-hegy átütő ereje, hát nagyon, nagyon erős tud lenni. A dobás az nem tud egy ekkora erőt kifejteni, illetve a lovas ellen lehet használni. A láncsa azért volt nagyon jó fegyver a lovasoknál, mert szintén nem kell közel lovag. Tehát a lovasnak egy gyengéje van, közel lovagol, a lovat fogják elérni, tehát a lónak a lábát levágják, megsebesítik, és akkor onnantól kezdve sérülékenyé válik. A lovas mindig arra törekedett, hogy a lehető legtávolabbról, de el tudja érni az ellenfelét, egy gyalogost akár. Itt látható egy kun páncélozott viseletben való próbalovagláson. Hát hozzá kell raknom, hogy ritkán lovagolok így páncélba, nagyon nehéz maszkba lélegezni, kilátni ebből, és ennek a súlya azért van egy 30 kg így rajtam. Jó, itt látható vágtába. Ezekhez a fegyverekhez a lovakat külön speciális képzés kell, tehát ez nem egyértelmű egy lónak, hogy elengedett kantárszárral, a pajzs elég nagy csattanással jár, amikor odaver az ember, vagy az íjnak is van egy hangja, hagyományos ló ettől megijed és használhatatlan, de ezt külön ki kell képezni. Tehát szabja vagy kardnak a használata következő fegyver. Ez már sokkal veszélyesebb a lovasra, közel kell lovagolni. Én ezt inkább lovas ellen szerette használni, és közelharcba. De ha lehetett, íjat használtak, ha már nem működött az íj, akkor ott volt egy lándzsa átfűzve egy szíjjal a hátán. A lándzsát elveszítette, mert az általában egy vágtába, ha valakibe bele tudta döfni, az eltört, tehát az akkora ereje volt, és már nem volt más választás, és ha íjat nem tudja használni, akkor vette elő a szabját, vagy a kardot. Olcsóbb megoldás a buzogány, ezek nem láncos buzogányok, hanem itt látható, csak a fején van egy ilyen bronz öntésű buzogányrész, amivel zúzni tudtak a korábbi harcosok. Itt látható a fokosnak a használata. Hát ez a fegyver, ami egészen első világháborúig megmaradt, volt olyan magyar hadtest, aki a lövészárok harcban még rendszeresített fegyver volt a fokos, illetve a alföldi pusztán a csikósoknak, meg a betyároknak, a pásztoroknak az eszköze is, ez elég sokáig fönnmaradt. És milyen eltérések vannak a lovaglási stílusban? Egyrészt én ezt úgy hívom, hogy nomád lovaglás, vagy mongol lovaglásnak is szokták hívni. Fanyerget kell hozzá használni, és a fanyeregnek egy nagyon magas kápája van. Ez ugye a honfoglaláskori fanyergek mintájára van elkészítve. Ez a kápa arra szolgál, hogy megtartja a lovast, neki tud a csípővel támaszkodni az első kápának, állni kell a nyeregbe, tehát ki vagyunk könnyítve, és a lábak úgy működnek, mint egy autónak a teleszkópjai, tehát nem ülünk a lovon. Miért? Nagyon egyszerű. Ugye a kengyel volt ennek az egész harcmodornak egy áttörése, amit a 7. században az avarok, Európában az avarok keletről hoztak be, és létrejöhetett ez a fajta harcmodor. Tehát a kengyel miatt tudok állni, a kápának neki támaszkodok a csípővel, az egész rugózásomat a lábam és a térdem bokán veszi át. Emiatt, hogy nem ülök a lovon, a csípőm nem követi a lónak a hullámzó gerincmozgását, háti mozgását, és ezért pontosabban lehet lőni, mert a kezemnek sokkal kisebb lesz a kiingása, a kimozdulása. Ez az egyik oka, hogy ez a fajta lovaglás alakult ki. A másik, ez úgy működik, mint egy tanknak a tornya. Ugye a torony az tud forogni minden irányba. Ha én ülök a lónak a hátán a nyeregbe, a csípőm az le van kötve, és sokkal merevebben tud az ember fordulni, mint ha állva vagyok, és tényleg mint egy lövegtorony körbe tudok fordulni, és sokkal nagyobb erőt tudok kifejteni, akár kopjával, vagy íjjal is, hátrafele sokkal jobban tud az ember lőni. Meg kell tanulni ezen kívül lazaszáron lovagolni, itt látható, hogy a összekötözött kantárszár a nyakába van dobva. Hogyan irányítom a lovat? Hát nem úgy, mint az angol stílusban,
hanem hangjelzésekkel és testsúlyra van megtanítva, illetve csizma jelzésekre tudom fordítani vágtába. Illetve az egykezes szabja használatnál az egykezes lovaglás, egy kézzel tudom irányítani a lovat. Itt látható a különbség a hagyományos mai lovardai vagy modern lovaglás, ez angol stílusnak nevezett lovaglás, és az enyém között. Ott nagyon erős ugye egy ilyen lábszár kapcsolat van folyamatosan a ló oldalával, feszesek a szárak, jó esetben néhány gram, rossz esetben több kiló feszítést kap itt a ló a szájába, és kialakul egy úgynevezett összeszedettség, ami azt jelenti, hogy ívelt a nyaka, a feje be van kérve, maga alá lép a ló, és így a ló testsúlya sokkal jobban tudja hordozni, tehát ez nem hülyeség, nem véletlenül van ez így kitalálva. Ugye ez nem működik, itt látható a lónak a tartása is, el van engedve a szár, és az a fajta összeszedettség nincs, lazaszáron is tud dolgozni a ló, nem kell az a fajta szakszóval támaszkodás, ami ennél a fajta lovasnál, viszont, hogy én fölállok, meg előreállok, sokkal jobban terhelem a lónak az első részét, tehát egyensúlyi szempontból ez biztos, hogy egy jobb egyensúlyban lévő lovaglás, de harcolni meg csak így lehet. És akkor hoznék egy videót is a gyakorlásról. Hát ez annyira friss volt, hogy ezt tegnap vettük föl ennek a jeleneteit. Lókiképzés az alapja az egésznek, tehát hogy ezt nem lehet megvalósítani, hogy veszünk egy lovat és akkor elkezdünk róla ijászni, meg kell tanulni a lovat kiképezni. Én itt nagyon nagy hangsúlyt szentelek a földi munkának, tehát a lovat földről tanítom meg mindenre. Az érzéketlenítésnek, hogy ennek a lónak nem szabad, hogy ijedősnek lennie, tehát ott látható volt, hogy a videón ott azért koppan a pajzs, illetve idegrendszeri szelekció az a ló, aminek idegesebb típus, érzékenyebb, nem alkalmas ennek a gyakorlására, tehát nem minden ló alkalmas erre. Lovas zarándoklatok, túrákat is szoktunk tenni, itt éppen egy kunhalom tetején, Mincent után
vagyunk látható, vagy a két lovam, én fotóztam ezt a videót, illetve a Nagy Csabi barátommal. Itt Vásárhely Szentest lovagoltuk le, meg másnap meg vissza, és tényleg ez egy lóháton egy kiszakadás, itt nagyon Szegvár irányában gyönyörű nagy füves pusztákon lehet lovagolni, és egy kicsi ízelítőt kap az ember, hogy milyen lehetett a régi időben. A tarsánytüzéről beszéltünk, ez a hagyományőrző csapatunk. Most van egy másik, aki a fiataloknak hoztuk létre, ez pedig a Farkasfi Történelmi Sportok. És itt nem a hagyományőrző szót használjuk, hanem inkább ez egy sport irányába van eltolva, bár a hagyományok megvannak, tehát itt a modernitás és a hagyomány valamiféle összhangja látható. 2017-ben kezdtük el, hoztam létre, alapítottam meg ezt a csapatot, és hát immáron most lesz 8 éves majd ez a csapat. Itt látható, ez a legelső ilyen IASZ bemutatónk az iskolának, ahol tanítok az udvarán, és kezdetben a Barantának voltunk a tagjai, és azt gyakoroltuk, de egy idő után ebből kiválva inkább a hagyományőrzés irányába mentünk el. Itt látható nyári edzőtáborunk, vagy sütögetés, zenélés a tanyán, és ezeknek a hatalmas értékkel bír, hogy a fiatalok közösségbe tudnak kerülni. Olyan közösségbe, ahol értéket tudunk közvetíteni a gyerekeknek, és nekem az volt az egyik ilyen elvem, hogy a példát mi mutassuk, tehát amikor megcsinálunk valami feladatot, akkor mi nem a pályaszéléről vagyunk edzők, hanem mi is csináljuk azt a feladatot, és lehetőleg a legnagyobb erőbedobással, hogy a fiúk is, lányok is azt mondják, hogy hát igen, meg tudta csinálni az edző, akkor hát nekem is meg kell. Tehát ez a személyes példamutatást én ezt mindig nagyon fontosnak tartottam. És itt látható a csapat is, az edzőtársam Erdei Máté, aki a kezdetektől szinte az első hónapban csatlakozott, és azóta együtt fejlesztjük a csapatot, meg tartjuk az edzéseket. És a fiatalokkal való foglalkozásban én azt gondolom, hogy egy 10 éves fiatal nem tudja azt megtenni, hogy több százezer forintot ráfordít és létrehozzon apránként természetesen egy ilyen hagyományőrző viseletet. Ez egy költséges dolog. Nagyon sok munkával jár, viszont mi létrehoztunk egy olyan rendszert, amiben igaziból egy edzőruha és egy sportcipő, meg egy rövidnadrág elégséges ahhoz, és már tudnak vívni. Tehát készítettünk polifon szabjákat, polifon pajzsokat, lándzsákat, mindenfajta eszközt, vannak íjak, ugye ostorok vannak, és itt látható, hogy mikkel foglalkozunk. Van kétkezes kard, lándzsavívás, ezek mind gyakorló fegyverek, késharc, botforgatást tanulunk, birkózunk, pusztakezes harc, íjászat, ostorozás, lovaglás, láncos buzogány és kiegészítő erőnléti edzések, futások, nyújtások, tehát ami az edzéshez hozzátartozik. És azoknak a fiataloknak, akiknek kitartóak ebbe a rendszerbe, ha valaki csak sportként szeretné csinálni, úgyis szívesen foglalkozunk vele és gyakorlunk, de aki a hagyományőrzés irányába ebből el akar menni, annak lehetősége van, és itt fokozatosan itt látható az egyik tanítványunk, meg kaftánnal, szabjával is rendelkezik, és akkor néhány ilyen életképet hoztam ennek a csapatnak a működéséről is.
nagyon sokszor egyébként ezek a vértezetek ilyen 20-30 kg, és meg kell tanulni benne külön mozogni. Tehát egy nagyon nagy erőlétet is ad, illetve most, amikor ezeket a videókat így összevágtam, ez előző évekből is vannak összeszedegetve, hogy mennyi élmény az, amit ebbe a közösségbe így egymástól egyébként kaptunk. Versenyzési lehetőség is van, itt például a Szentesi Hunyadi körökével szoktunk vívó versenyeken részt venni, és a fiataljaink, neveltjeink itt ilyenkor meg tudnak vívni egymással. És amit én ebben nagyon fontosnak látok, hogy kaptam olyan kritikát, hogy anakronisztikusak, elavultak vagyunk, hisz erre már nem lesz szükség, és ne is legyen rá szükség, tehát hogy én is békepárti vagyok, viszont ez egy olyan jó keret, maga a történelem szeretete, én történelemtanár is vagyok, én ezt az egészet azért kezdtem el, semmilyen nacionalista gondolat ebben engem nem vezényelt, hanem egyszerűen volt bennem egy igény, hogy lovagoljak és vívjak. És kerestem ennek a formáját, hogy én ezt közösségi szinten hogy tudnám űzni, gyakorolni, mert ezt egyedül nem lehet. És ez a fajta szeretet és belső indítatás nőtte így ki magát az évek során, és az, hogy másokkal, fiatalokkal, gyerekekkel is foglalkozunk, itt a személyiségnek a fejlesztését tartom, tehát hogy ez egy nagyon jó keret, a korszak, a vívás, a játék, amit ez biztosít, és ezen a kereten belül a másodlagos hatás lesz a legfontosabb, hogy ezek a gyerekek megtanulnak nagyon sokfajta mozgásformát. Ezek a különböző jobb-bal kéz, azoknak az összetett, összehangolt mozgása nagyon jó mentális, koordinációs hatásokkal bírnak, és a személyiségét fejleszti, mind testben, lélekben és szellemben. A közösség, hogy az elközösségből ki tudjuk a gyerekeket hozni a valós közösségbe, sőt, jó esetben a természetbe is. Heti szinten tartjuk ezeket az edzéseket, és ugye a hagyománynak a tisztelete megjelenik, az értékrend átadás, hogy a saját személyes példamutatásunkkal, és én kis élő közösségnek a fenntartása, én ezt nagyon fontosnak tartom, hogy egyre több ilyen legyen, hisz a másik elv, hogy egészséges fiatalról akkor tudunk beszélni, hogy egy egészséges közösségben van. Az egészséges közösség fogja adni a fiatalnak a mentális egészségét, illetve itt a fizikait is tudjuk biztosítani. És köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket! Van-e kérdésük? Nagyon szívesen válaszolok, ha